Sziasztok! Hi. Csak egy bejelenteni valóm van mára. So we have one announcement for today. Közeledik a karácsonyi éneklés napja. The Christmas caroling is coming up. Addig még gyakorlunk mindig vasárnaponként Isten tisztelet után. After church services we are rehearsing till then. 17-én és 21-én fogunk kimenni. And we are going to go out the 17th and the 21st. Énekelni. To do caroling. A pontos időpontot majd még pontosítjuk. We will tell you the exact time. És hogyha Isten ad nekünk elég erőt, akkor meg lehet, hogy 23-án is repetázunk egyet. And if we will have enough energy, we will go out the 23rd as well. És csak tényleg fantasztikus volt a tegnapi nap. Yesterday was amazing. Igen. Ez a családi nap, ez tényleg csak úgy álltam, és úgy látottam a számot, hogy mit rakott össze az Úr. I was completely amazed by what the Lord has put together by this family day. És vannak páran, akik erről szeretnének egy bizonyságot And there are a couple of people who would like to share testimony about it. Úgyhogy várom az első jelentkezőt. So, the first person, please come up. Gábor? Ne váljon. Ez nem kell, ugye? Nekem van hangom. Kiabálj. Tehát én eleve úgy érkeztünk ide, hogy itt minden nagyon jó lesz, meg szép lesz. So the way we came here, that everything is going to be really nice and everything is going to work really nice. De tényleg, mert a Hajnal elmondta, hogy igazából ez nem az, hogy egy fő próba, hanem hogy akárhogy is van, itt csak örülni kell. Because Hajnal said that, you know, like whatever will happen, it will be great because we will entertain ourselves. That's the worst case. Úgyhogy így a sportban volt egy ilyen mondatom mindig az edzőnek, hogy a vesztesek nyugalmával mentem be a ringbe, ha olyan emberrel küzdöttem. And when I used to do sports, my trainer always used to say this expression like there is the calmness of a loser. So that's how I came. És hát tényleg úgy érkeztük, hogy mi csak szeretnénk jól érezni magunkat. We just wanted to feel good. És majd így Isten mellé rak mindent. And God will add everything else. És azt kell mondjam, hogy így is lett. And I have to say that it happened exactly this way. Azért hozzáteszem, hogy amiben nem vettünk részt, hogy minden nagyon professzionális volt. I just had to add, we never came to a family day before, but everything was very professional. Tehát anélkül, hogy itt csúnyán bárkinek így nyalna az ember. Without trying to flatter anyone, really. Bocsánat a stílusomért, de nagyon jó voltak, amiket gyárthattak a gyerekek. The things they were able to create, it was really good. The atmosphere was really good. Iszonyatosan jók voltak a design dolgok. A kislányom belépett az ajtón. The design was really great. My daughter said this. Elkezdett sikítozni, azt hiszem, hogy valami baj van, és nem. She started to yell. I thought she has some problem. Korláton végig ilyen hóemberek csúsztak. Because of the snowman on the corridor. It was really nice. És azon fel, hogy nagyon-nagyon jól éreztem én legalábbis magamat, és nagyon jó beszélgetést. Personally, I had a really great time and I had really great conversations. És nekem az egész egy happy volt, mint the whole thing was really happy for me as the person who was giving out popcorn. Ez egy elég szerencsés beosztás, amikor a gyerekeknek a kezébe nyomsz két zacskót, és csak mosolyognak. It was a very lucky part I had because I just had to give them popcorn and they were already smiling. De este megkérdeztem a feleségemet, hogy neki mi volt az, ami igazán megérintett. And I asked my wife in the evening, like, what was the part that really touched her? És remélem nem fogom elbőgni magam, de hopefully I will not cry. Volt egy kislány, aki odaült hozzá. But there was this little girl who sat next to my wife because she was doing the face painting. Mondta neki Kriszti, hogy and my wife told her pedig a csillemtetkos asztalnál ül, és hogy menjen át oda. And my wife told this little girl that our daughter is doing the mi a csillemtetka angolul? This like shiny tattoo, so this little girl would go and see our daughter to have a tattoo also. És a kislány azt mondta a Krisztinek, hogy biztos nagyon szép a lányod,
Mert te is olyan gyönyörű vagy. And the daughter, this little girl told my wife, I'm sure your daughter is really beautiful because you yourself are És nem is beautiful. ez a dolog, hanem amit utána mondott a Kriszti, hogy hát miért gondolod ezt, mert és valahogy úgy jött ki az egész, hogy neki soha az életében nem mondta senki, hogy szép. And I asked, so my wife asked her, like, why do you think this way? And somehow it turned out that this little girl was never ever told how beautiful she was in her life. Előtte mondta neki Kriszti, hogy gyönyörűek a szemei. And then my wife told her, she was a really beautiful girl, like my wife told her, your eyes are really beautiful, your little face is really beautiful. Csak hogy értsétek, hogy persze happy, meg buli a dolog, de hogy az emberek így jönnek be a világból, hogy nem tudják, hogy mi nekünk könnyebb. Mi tudjuk, hogy ha te nem is szeretsz, de Jézus nagyon szeret. And so that just you would understand that yes, it's happy and everything, but the other side is that this is the way people come in, you know. And with us, even if you don't love me or you don't like me, Jesus does. But this is the way people come from the outside. Szóval nagy happy este, így egy picit ebbe így bele. And in this like big happiness, you know, in the evening I was just considering the depth of it. De így a végén meg leültünk, így mindenki nagyon el volt fáradva. At the end, like we were sitting here, everybody was exhausted. De olyan nehéz volt felállni, annyira jól But it was so hard to just stand up and leave because we had such a great time. Úgyhogy mi csak nagyon hálásak vagyunk itt családként. So as a family, we are really thankful that we could take part. Nagyon jól éreztem. Because everybody had a really great time. Úgyhogy köszönjük. So thank you. Sziasztok! Hi. Én csak röviden azt szeretném elmondani, hogy egy-két embert üdvözöltem, amikor érkezett. I just want to share this, that I greeted a couple of people when they came in. És borzasztó nehezen álltak velem szóba. And it was very, very hard to initiate a conversation. De eltelt egy-két óra. But in a couple of hours. És bárkivel tudtam bármiről beszélni. And I was able to speak to anybody, basically about anything. Aztán jött a báb előadás. Then the puppet came, the puppet show. És persze mi, akik báboztunk, benn voltunk a paraván mögött. And of course, us who were doing the puppet, we were behind the scene. És nem nagyon láttuk a nézőket. And we didn't see those who were watching the show. De a segítőink, But our helpers, Bámergeri és az orosz Kati, and Kati, ők végig látták őket. they saw the crowd all the way. És azt mondták, hogy a felnőttek is ugyanúgy élvezték, mint a gyerekek. And they said even the grown-ups were enjoying the show. És ezt mi is tapasztaltuk, amikor a végén kijöttünk és énekeltünk. And we also experienced that when we came out from the behind the scenes and we sang a song. Mikor énekeltük a Suni dalát, azt láttam, and when we were singing this song, what I saw was hogy jobban csillogott a felnőttek szeme, mint a gyerekek. that somehow the grown-ups' eyes were shining even more than the kids' eyes. Láttam, hogy volt, aki szerette volna velünk csinálni, amit csinálunk. And I even saw the grown-ups wanted to do the movements with us. Hát csak ugye körbenézett, hogy nincs egyedül. But they looked around and they realized they are not alone. So Szóval én azt gondolom, hogy az egész nap I think the whole day elképesztően áldott volt. it was incredibly blessed. Amikor anélkül, hogy próbálnád odaadni a Bibliát meg a kiskönyvet, without even having to try to give them gifts like the Bible and the little book. Oda jön egy kislány és megkérdezi, kaphatok ezekből? A little girl came up to me and she asked, like, can I get a Bible? Én azt gondolom, hogy Isten ámulatos munkát végzett. I think God did an incredible work. Úgyhogy köszönjük. So thank you. Azt szeretném mondani, hogy az elején, ami el lett mondva, így az eligazításnál is,
So what we said at the beginning when the day was starting. Ugye ez a vendégeinkért. That this is for our guests the whole day. És annyira jó volt látni, hogy a gyerekek is, tehát hogy It was so great to see even the children tényleg szolgáltak. that they were ministering. És amikor nagyon sok olyan ember jött, akiknek emlékszem, hogy én adtam a plázába meghívót. And a lot of those people came that I remember giving them the invitation myself in the plaza. És annyira jó, hogy bejöttek, és egyből, jó, mint egy ismerős. It was so great when they entered, like it was me who they met, and we were like, you know, people who knew each other. Ugye volt egy kis csapat, akik beszélgettünk. And we had a little team who were having conversations with people. És amit mondott Gyulus, tényleg. What Gyulus said. Szabadon lehetett. Tehát nagyon, it was so easy, freely speak. We were speaking freely, and we were speaking about serious stuff also. Én is több emberrel az evangéliumot is elmondtuk. And we shared the gospel, of course, with many people. És annyira így tele van a szívem emberekkel, akik itt voltak. And my heart is so filled with those people who were here. Volt egy család, 3 fiúk van, és a legidősebb szívbeteg kisfiú, de nagyon komolyan atomika, és itt volt ő is. And there was this family who had 3 children, and the biggest has a heart issue, like a heart sickness, but he also was here. És annyira kérte, hogy imádkozzunk érte. And nem hívők. they asked us to pray for them. They are not believers, but still. Dolgoznak, vasárnap nem tudnak jönni. They are working on Sundays, so they cannot come. Csak amit küldtem nektek vendégkártyákat. The picture that I sent, you know, with all those guest cards, emberek vannak, that, you know, there are people behind those cards, and please pray for them. Ez egy ilyen barátság evangelizálás. This is the friendship evangelism kind, because they do come back, and we keep contact with them. Nem beszélünk magyarul. Na, szóval akkor én bezárom itt a bizonyságoknak a sorozatát. I will just close up the testimonies. És azt szeretném mondani, hogy Just would like to say, olyan nehéz ezt így Istennek a munkáját szavakba foglalni. it's so hard to wrap up with the words the work of God. Tudom, hogy minden egyes alkalom az egy ilyen új dolog, tehát nem hasonlítjuk a régiekhez. You know that each new event is kind of a brand new thing. You cannot compare it to the previous one. De hogyha nekem bármiben segített az a sok, amit előtte szerveztem, But even as the previous events, what they helped me with. az, hogy mostanra talán már értem azt, hogy egyrészt szinte biztos, hogy összeomlik előtte minden. Helped me to understand that, like, right in the beginning, right before the event starts, things will just fall apart. De talán ez volt az első, amit a Gábor mondott, ilyen halálnyugodt voltam. But actually, as Gábor said, like I felt like absolutely peaceful. Mert aki mondta, hogy segít itt, Because whoever promised that they would be here and they will help, szinte senki nem volt előtte valónap. almost no one of them could. Úgy értem a kézművesek. You know, like for example, at the table when, whatever, like at the crafts table. De nem azért, mert mit tudom, lebetegedtek, szóval, hogy So jogosan. they got sick or something happened, so it was kind of. És akkor úgy voltam este vele, hogy aki itt lesz, And az lesz. the previous evening, I thought like whoever will come, they will be here. That's it. És egyszerűen csak tudtam, hogy jó lesz. And somehow I just knew that it will be good. És annyira jó ezt így tudni, hogy persze szervezünk, meg csináljuk, meg minden. And it's so great to know that, of course, we're organizing, we're preparing, doing things. De hogy ez tényleg nem rólunk szól. But it's not all about us. Tehát nem ilyen űződtek, hogy most csináljunk valamit, mert
valamiért. We're not so, we're not so driven that we're doing something. Hanem tényleg az emberekért, a lelkekért. But it's all about people, about souls. És ha a lelkekért csináljuk, akkor van egy ilyen nagyon mély meggyőződésem, hogy az Úr teszi hozzá. And if we do it for the souls, then we can be sure that God will add to this. És tényleg ő hoz, tehát hogy csináltunk már ennél olyan, tehát hogy volt, hogy már sokkal több szórólapot kiosztottunk korábban. You know, and previously it was, years ago, it happened that we gave away more invitations, much more. Most imádkoztunk és kértük az Úrtól, hogy azokat hozza, akiknek itt a helye. But now we just gave away invitations and we pray that Lord, whoever needs to be here, just bring them. És hiszem, hogy tényleg azokat hozta be az Úr. And I believe that Lord brought exactly those people. És aztán a másik dolog, hogy annyira szeretem a gyülekezetemet. And another thing that I love my church so much. Azért, mert hogy mi lelkekben gondolkodunk. Because we think about souls. Tehát, hogy a Gábor mondja, hogy milyen könnyű volt neki a pattogatott kukoricát osztogatni. Said like it was so easy for him to give away the popcorn. De annyira szeretem a szívét, hogy kinéz az ablakon, meglátja az embereket a játszótéren, és azt mondja, hogy menjünk le, ezt hívjuk be őket. But I just love his heart because he looks out the window and he sees children. He said, okay, let's go out and just invite them over. Tehát, hogy van mélység. There is a depth. Meg van hit. And there is faith. Szóval ez tényleg eszméletlen. So this is just incredible. És hiszem, hogy ahogy ő is belegondolt, meg a Kriszti, ahogy mesélt erről a kislányról. You know, and the same way as he and Kriszti told about this girl. Hogy itt az örökkévalóság találkozott. It's actually this eternity met time. És hiszem, hogy ezek az emberek nem úgy mentek el innen, ahogy ide jöttek. And I'm convinced that those people didn't just go away home, you know, just like this. És Isten arra hív minket, hogy egyszerűségben. And God calls us to the simplicity. Vetjük a magot. You know, we're just sowing the seeds. És aztán valaki öntöz. And then somebody else will just water it. És annyira csodálatos, hogy isteni az aratás. And you know, the most amazing thing is just the harvest of the Lord. És ő akarja az aratást. And he himself wants this és tényleg így behozza a lelkeket az ő királyságába. And he brings the souls into his kingdom. És hála legyen neki, hogy mi ennek a hatalmas csodának része lehet. Praise be to God Almighty that we can be part of this. És aztán még egy utcsó kicsi. And this last small thing. Hogy ez olyan nagy dolog, hogy a mi gyerekeink szolgálnak. It's a great thing that our children were ministering. Hogy itt vannak és tesznek másokért. They are here and they're ministering to other kids. És olyan, gondolom, hogy ez mindig fontos volt, de különösen ebbe a világba. And I know that it was important before too, but actually especially in this world. De hogy ezt tanulhatják a gyülekezetben, hogy tehetek a másik emberért valamit. valamit. Children can learn in the church that they can do something for others. És itt énekelnek, és kivetítenek, big projectors, mindent csinálnak. Doing all this kind of, you know, crafts. Ez kész vagyok tőle. Finito caputo. Igen, szerintem ez a legjobb hely a Földön. This is the best place in the world. És hála legyen az Úrnak, hogy ezt meg akarjuk osztani másokkal. It's so great that we want to share with others. Hogy nem magunk körül forogjunk tényleg. It's not all around, all about us. Jó, vége.